reggel volt egy kis probléma, de utána 6. helyről indultam, 6. időt. Legalábbis úgy mérték az időt, hogy 6. időt. Utána, hál' Istennek, felzárkóztam, aztán utána minden futamot sikerült menni. Mennyit kellett foglalkozni télen a Mitsubishi-vel? Hát gyakorlatilag szét kellett szedni, ellenőrizni, utána állítani. A hibás alkotrész, amit úgy gondolt az ember, azt kicseréltük, és most hál' Istennek meghálálta. Nem volt baj semmi. Pillanatnyilag nekem a célba érkezés volt a fontos. Biztos volt a második hely, és nem mertem kockáztatni. Tavaly Div 1F-ben voltam legeredményesebb versenyző. Itt biztos, hogy nem fogom megnyerni a bajnokságot, illetve nem biztos, de nem várom, hogy megnyerem, de mindenképpen dobogon szeretnék. Nyilván minél feljebb. Nem bírtuk megcsinálni ugye az összkerékhajtást, tehát végig úgy mentem, hogy csak 2 kerék volt. Laci eléggé szorongatott is, szerencsére nem bírt megelőzni, úgyhogy sikerült a 3. helyre bemennem. A Divízió 3-ban, ahol a 4000 köbcenti a határ, nem kis meglepetésre Szabó Kálmán fordult elsőként, majd kizárólag a második sebességi fokozatot használó Madarász következett, míg az elméletileg a legjobb rajtpozíciót választó Vörös csak 3-ként sorolt be. A Honda motoros versenygéppel Szabó fejében kezdettől fogva az motoszkált, hogy kibírja ezt a pár kört meghibásodás nélkül az autó, hisz szinte egész álló nap valamiféle rejtélyes elektronikai hibával bajlottak. Madarász sem merte a padló lemezhez tapasztani a gázpedált, de azért megpróbálta tartani a tempót ellenfelével, hát ha Szabót egy icipici hibára kényszeríti, és akkor még a győzelem sem kizárt. Vörös elrontotta a rajtot, még inkább a gumiválasztást. Néhány körön keresztül élt benne a remény, de aztán letett arról, hogy megelőzze 2 riválisát. Persze nem így tervezte a szezonnyitót. Lux János a BMW motorral szerelt vas szöcskével a 4. helyen zárta a futamot, a mezőny egyetlen 2 kerékhajtású autójával Tóth Sándor pedig 5. lett Bömsödön. Pénteken teszteltük az autót, nagyon jól szólt, úgy toltuk fel a buszra, ide jöttünk az időmérésen egy kört mentem, a második kört nem tudtam befejezni, valami kontakthiba előjött, most végig az egész versenyen ezzel küzdöttünk. Egy 5-6 ezres fordulatszámnál nem igazán lehetett tovább forgatni, mert meg akart állni az autó. Tudtam, hogy a Kálmán nem nagyon tud előttem menni gyorsabban, csak nem mertem a rizikósan bevállalni, a Kálmán meg nem akartam összetörni, így tisztán nem tudtam elmenni, inkább lefékeztem többször is az autóval. Le van hegesztve a másik fokozat, be van a kapcsolóköröm hegesztve, tehát úgy tudok csak elindulni, hogy nyomom a kuplungot, rajtnál leugrottam róla, és utána végig teljes gáz. Szerintem nem jól választottam gumit, meg az ívet se valószínű, kívülre kellett volna, hogy álljak, meg hát a gumit, a murvát kellett volna fölrakni. Abba bíztam, hogy elő a Madarász meg a Szabó Kálmán, hát ha picit kocolnak, összeakadnak, azért addig pár körön keresztül még próbáltam rajtuk maradni, de utána feladtam. A Divízió 3A-ban parázs küzdelem alakult ki közvetlenül a rajt után, és csodák csodája nem Radák Attila és nem Ábrahám, hanem Molnár Alex ugrott az érre. Molnárt egyelőre békén hagyta a második helyen száguldó Radák, már csak azért is, mert neki más dolga akadt. Nevezetesen az, hogy visszaverje Ábrahám támadásait, aki kis hián átugratott ellenfelén, de mégsem tudott előrébb kerülni. Sőt, Ábrahám, aki időközben a lettországi EB futamon begyűjtötte egy 5. helyezést, a dömsödi versenyen váltóhiba miatt, az idén már nem először, fel kellett, hogy adja. Így aztán Radáknak egyel kevesebb feladatot kellett megoldani. Már csak csapattársa állt az útjába, no nem sokáig, hisz a bajnoki címre aspiráló pilóta elfoglalta az első helyet, és megnyerte a dömsödi erőpróbát. Molnár, aki az új autót a verseny reggelén próbálta ki, boldog volt a második helyezéssel, cseppet sem bánkodott amiatt, hogy nem nyert. Ifjú Szabó Kálmán 3. lett, és csak később derült ki, hogy törött kézzel tekerte a kormányt. Nagyjából tudtad, hogy hol tudsz majd előzni? Hát igazából nem néztem ki különösebb előzési pontot, vártam, hogy hibázzon, amit meg is tett, úgyhogy ezt tudtam kihasználni, így tudtam megelőzni.
Mennyire volt gyors, mennyire volt élvezetes ez a 6 kör? Szerintem kifejezetten lendületes, gyors futam volt, úgyhogy én élveztem nagyon belülről, nagyon jó futam volt, pálya is jó volt. Régen versenyeztem ilyen jót Dömsöden. Nagyon elkaptam a rajtot, jól sikerült. Hát sajnos az első helyet nem sikerült megtartani, de örülök én a másodiknak is nagyon-nagyon örülök. Külső éven azt mondják, hogy mindig nehezebb rajtolni, talán ott keményebb vagy jobb volt a talaj? Hát ezt nem tudom, szerintem a gumiba meg a lámpára, hogy hirtelenben elindultam, szerintem az lehetett.